Együtt ünnepelték a Szent György, illetve a Szent Flórián napot a rendőrség és a katasztrófavédelem dolgozói ma délelőtt a Tarjánban rendezett közös állománygyűlésen. Az ünnepi köszöntők után került sor az elismerések átadására, melynek részeként a megye polgármesterei külön is díjazták a településeiken legjobban teljesítő rendőr, illetve katasztrófavédelmi szakembereket. Schmidt Csaba polgármester 3-3 elismerést adott át saját polgármesteri keretéből. Azért, mert mind a két szervezet, mind a rendőrség, mind a katasztrófavédelem, tűzoltóság dolgozói akár az életük kockáztatásával dolgoznak azért, hogy mi a saját személyünkben, illetve a vagyoni helyzetünkben is biztonságban tudjuk érezni magunkat. A rendőrség és a katasztrófavédelem munkatársai nagyon jelentős veszélyhelyzetekben is komoly, higgadt munkával dolgoznak azért, hogy biztonságban tudjunk lenni. Ezért tartom fontosnak, hogy a kiemelkedő munkavégzést Tatabánya területén ellátó dolgozókat, rendőröket, tűzoltókat minden évben díjazzuk. Alapvetően segítjük a felszerelések, illetve a biztonsági beruházások megvalósítását, ami például a rendőrség esetében a térfigyelő kamerarendszer kiépítését jelenti, valamint a lépcsőházi kamerarendszereknek a kiépítését. Az év végére Tatabányán 60 kamera fog működni, amely mind a tatabányaiak biztonságát, mind a rendőrség munkájának a segítését szolgálja. A katasztrófa védelem esetében pedig tárgyalunk a helyi tűzoltóság vezetőivel, hogy milyen felszerelésre, milyen eszközökre lenne szükségük ahhoz, hogy még nagyobb biztonságban tudják, vagy tudjuk a tatabányai embereket. Ezen alapon díjazták az ágazat munkáját legjobban segítő, tevékenységüket bemutató sajtómunkatársakat is. Idén díjat kapott a 24 óra fotóriportereként is tevékenykedő kolléganőnk. Igazából a fotózás miatt kaptam, ugye én a 24 óránál fotóriporterként dolgozom, és a rendőrséggel elég jó az együttműködés, sokszor szoktak fotót kérni esetleg, hogyha nekik nem sikerül, illetve hát amikor tudunk, akkor segítünk, és nagyon szívesen szoktam nekik fotózni. Nem könnyű, bár most már csinálom néhány éve, és azt kell, hogy mondjam, hogy ezt nem lehet megszokni. Tehát én nem is értem, hogy a rendőrök ezt hogyan tudják nap mint nap elvégezni ezeket a feladatokat, de hát ez is egy feladat, és ezt is meg kell csinálni. Szerintem minden elismerésnek örülni kell, én nagyon örülök neki, és jó érzés.